Sziasztok! Örülök, hogy itt vagytok. Ez itt a Hungarian by Heart. Én Lilla vagyok, és ebben a videóban egy történetet fogok mesélni nektek, sok-sok képpel. Szóval sok kicsi képet fogok mutatni nektek, és közben beszélek, mesélek egy történetet. Ha kell, kapcsoljátok be a feliratokat. Ha szeretnétek olvasni a videó szövegét, és gyakorolni ezeket a szavakat kis feladatokkal, akkor a Patreonomon találtok egy PDF-et ehhez a videóhoz. Szóval kezdjük is el. A történet címe Családi kemping. Ez itt egy család. Apa, anya és a gyerekek. Ő itt Ákos 8 éves, és ő Csenge 10 éves. Itt ülnek a kanapén, ez itt a kanapé, ez a barna valami, a kanapé, ezen ülnek, és beszélgetnek a nyaralásról, hogy hova mennek majd nyaralni, hova utaznak nyáron. Ez a téma. Régen mindig a tengerpartra mentek. Ez itt a tenger, a víz, a tenger, és itt a part, ez a homok. A család mindig a tengerpartra ment nyaralni, mert az apuka nagyon szereti a tengerpartot. Azt gondolja az apuka, hogy imádom a tengerpartot. Szóval nagyon szeretem a tengerpartot. Szóval a család mindig a tengerpartra ment nyaralni régen. A családi nyaralás minden évben, egy hotelben voltak, pálmafák voltak a tengerparton, volt medence, ez itt a medence, a víz a hotelnél, a kis medence, és nagyon finomakat ettek a hotelben, a hotel éttermében. Szóval ez volt a családi nyaralás minden évben. De most az anyuka azt mondja, hogy idén kempingezni megyünk. Idén, szóval ebben az évben. Ebben az évben kempingezni megyünk. Idén kempingezni megyünk. Ez az anyuka ötlete. Ezt mondja a családnak. Hát a gyerekek nem örülnek, nem túl boldogok. Azt mondja Ákos, hogy mi a tengerpartra akarunk menni. Mint régen, minden évben. Nagyon mérges a kislány. Hogy hívják? Csenge. Csenge nagyon mérges. Ákos csalódott, hogy hát de mi a tengerpartra akarunk menni. Az apuka azt mondja nekik, az apuka azt mondja a gyerekeknek, azt mondja nekik, hogy anyukátok nem szereti a tengerpartot. Most a hegyekbe megyünk. A hegyekbe. Ez egy hegy. Például, tudjátok, valami hegy. Szóval az apuka azt mondja a gyerekeknek, hogy most a hegyekbe megyünk, mert az anyuka nem szereti a tengerpartot. Na, itt már pakolnak az autóba, autóval mennek a hegyekbe,
Kicsit furcsa ez a kép, mert itt már vannak hegyek, de még csak most mennek a hegyekbe. Ez valahol messze van, nagyon messze. Szóval pakolnak az autóba, nagyon sok csomagjuk van, nagyon sok táska, ezek hátizsák, mert az ember a hátán viszi, hátizsák, sok hátizsák, sok táska, sok csomag van, túrabakancsok, túrabakancs, túrabot, nagyon sok dolgot visznek. Itt már mennek az autóval a hegyekbe, nagyon szép kis szerpentines úton mennek a hegyekbe. Ausztriába mennek, azt elfelejtettem mondani. Ausztriába mennek kempingezni. Megérkeznek a kempingbe, és felállítják a sátrakat. Itt az apuka, az anyuka és Ákos felállítják a sátrakat, szóval megcsinálják a sátrakat. Ez egy sátor, 2 sátor, ezek a sátrak. Aztán, ez már este van, az első éjszaka a sátorban. Csenge és az anyukája, sajnos az AI ugyanolyan lányokat rakott a képre, de ez itt Csenge, és ez az anyukája, találnak egy pókot a sátorban. Ez egy pók. Ez a takaró, és van egy pók a takarón. Azt mondja Csenge, anya, itt egy pók. Hát a Csenge anyukája sem szereti a pókokat, mind a ketten kicsit félnek, mind a ketten megijednek a póktól. Jaj, egy pók. Aztán Csenge anyukája kirakja a pókot a sátorból. Fog valami üveget, és kirakja a pókot a sátorból. Következő nap, reggel, szépen süt a nap, szép idő van, itt vannak a hegyek, a fák, és a család. Jaj, most nézem, hogy ki ez. Mert ez az apuka, és azt kérdezi a családtól, hogy indulhatunk? Szóval mehetünk túrázni? És ez itt Ákos, ez itt az anyuka, de ki ez? Talán ő egy másik kempingező ember, és ő is megy a családdal. Szóval indulnak túrázni. A túra közben azt mondja Ákos Csengének, a testvérének, hogy bárcsak a tengerparton lennénk. Szóval Ákos a tengerparton akar lenni, és nem a hegyekben. Bárcsak a tengerparton lennénk, ezt mondja Csengének. Amikor felérnek a hegy tetejére, ez itt a hegy teteje, vagy csúcsa, a hegy csúcsa, ebédelnek. Van ott egy kis étterem, és megebédel a család. Itt igen, mindenki tésztát eszik, talán valami spagettit esznek. Mindenki nagyon boldog, a hosszú túra után ebédelnek.
Aztán az ebéd után mennek vissza a sátorhoz, és azt kérdezi az anyuka, hogy na, ugye, hogy nem is olyan rossz ez a túrázás? Ugye, hogy nem is olyan rossz ez a túrázás? Ezt kérdezi az anyuka a gyerekektől. Az anyuka nagyon élvezi, nagyon szeret a hegyekben sétálni. Azt mondja erre Ákos, hogy a spagetti jó volt. Szóval a spagetti volt a pozitív része a túrázásnak. A spagetti jó volt. Ezt mondja Ákos az anyukájának. És az utolsó képen azt látjuk, hogy a család a kempingben van, itt a sok sátor, és ülnek a földön, és játszanak, kártyáznak. A család együtt kártyázik. Mindenki nagyon boldog, mindenki mosolyog, szóval talán nem is olyan rossz ez a kempingezés. Jó, hát ennyi lett volna ez a kis történet. Remélem, hogy tetszett nektek, és hasznosnak találtátok. Írjátok meg kommentben, hogy ti szerettek-e kempingezni, túrázni, sátrazni, és köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!